A sárkány gyerek, engemet vár erdőberek. Kicsi vagyok, de nem lövök, mint a dinnye, vagy mint a tök. Nagy a világ, megvár engem, én rólam szól most a ének. Örüljetek, süsüt ének, örüljetek, süsüt ének. Do, re, mi, fa, szol. Az a fő, hogy megszületek, ez a híres sárkány gyerek. Magamhoz térek, mi az ének, ez az ének! Örüljetek, süsük ének! Őról a szól most az ének! Örüljetek, süsük ének! Én vagyok a király! Nem láttad a fiúkat? Úgy a sárkányébe, örüljetek süsükének! Örüljetek süsükének! Örüljetek süsükének! Hogy nincs szüksége Pestrára. Még ilyet. És mondta nekem? Ki mondta? Ki a? De mit mondod? Húvá, csüsüke! Épp, hogy kilátszik a földből. És azt hiszi, hogy már minden tudja. Hiszi. Nem tudja, csak hiszi. De mit hisz, csüsüke? Ajaj. Hát te csüsükét hol hagytad? Hol hagytad a fiamat? Hú, ízé, ott meg amott, meg arra a nagy hegynél. Ott sétálgat, bámészkodik. Egyedül? De bármikor tudom az utat. Mert a feje bár deres, minden tud a mindenes. Minden tudok? Hm? Mit tud? Ajaj! Az jó, ha tudod az utat, az nagyon jó. Nagyon jó! Mi jó? Ne jójózzatok itt, hanem azonnal keresétek meg a fiamat! Én is! Te is, igen, igen, te is! Ha, nem esik le a korona a fejedről! Hallottad? Össze is állítom a kutató expedíciót! Te is benne vagy! Most az a nagy kérdés, hogy ki menjen elől! Bár én vagyok a király, de most mégis te menj előre, mivel te tudod az utat. Én is mehetek. De hová? Jöhetsz, te leszel a légi megfigyelő.
Menj előre! Suhanak! De vágj meg! Hallottad indulást? Lépés, indulj! Jó, de nem baj, ha én keréken gurulok! Nem baj, csak tartsd az iramot! Menjetek már végre! Jaj, csak ne nyikorognál! Siessetek vissza! Jaj, de éhes vagyok! Na nézzük csak! Itt átfértem! Erre! Várj, nehogy eltűnj előlem! Résen kell lennem! Fütyű, hogy halljam, hol vagy! Mind a három fejnek óta indulj, aki nem lép egyszerre, nem kap rétes testére, pedig a rétes nagyon jó, annál csak a vackor jobb. Olyat nem tudsz, ami rímelés? Dehogy nem! Vándorúton megy a láb, hol följebb, meg hol alább, hol egyenes, hol körbe, nem lépünk a gödörbe. A szem előre tekint, irányítja lépteink, az orr előre szagol, így kóvájgunk valahol. Állj! Mintha eltévedtünk volna. No, pedig én biztosan tudom, hogy tudom az utat. Én már nem vagyok benne olyan biztos. Itt van mind a három fejemben. Ez a baj, a végén összekeveritek. Lehet, mert a másik kettőben van. De legalább őszinte vagy. Ide, hogy körülnézek a saját szememmel. Lássuk csak. Jaj, valamit látok. Nézzétek. Egy útjelző tábla. Ugye mondtam, hisz ez is mutatja az utat. Arra mutat! Ha erre fordítom, akkor erre mutat! Na! Ne forgasd össze-vissza! Megőrülök a harmadik fejedtől! Mi is megőrülünk a harmadik fejemtől! Most nem tudjuk, melyik a helyes irány. Jobb vagy bal? Balra mutat? Próbáljuk meg balra! Irány a bal kezem, lépés, indulj! Járgány, indulj! A kis csapat jobbra lép, kövess süsű jobb kezét, amerre a kéz mutat, arra keresd az utat. Jobbra, jobbra, jobbra át, ne tévezd el az irányt, bár a kezem már zsibbad, de ez engem nem izgat. Erre? Ajj! Itt már voltunk, te is látod? Látom. Mit látsz? Megint az útjelző táblát. Ez az. Lássuk. Na, balra mutat, jobbra mutat, hova mutat, arra mutat, hova mutat, már az utat! Na ez, jobbra mutat, jobb is, ha én viszem. A tábla után lép és indul. Dúj! A kis csapat balra tört, követjük az útjelzőt, amerre a fa mutat, arra keresd az utat. Balra, balra, balra át, ne tévezd el az irányt, az útjelző nem zsibbad, hiszen csak egy fadarab. Nézz oda föl, ott laknak a sárkányok. Nem látok senkit. Pedig ott vannak a sziklafal mögött, bizony, amit nem látunk szemmel, meg halljuk füllel. Halló, ez morgás. Ez nyögés. Ez fogcsikorgatás. Ez sóhajtás. Ez meg horkolás. Jó a füled, süsüke. Már tudok gondolkozni, és tudok fülelni, de még nem látok jól, még mindig nem látom a sárkányokat. Csinálj valamit a szememmel! A szemeddel nincs semmi baj. Figyelj! Látom!
látom őket. Ti is láttok engem? Nem tudnak beszélni? De tudnak, csak egy kicsit berozsdásodott a torkuk. És mi a nevük? Hogy hívják őket? Nem hívják őket sehogy sem. Nincs nevük. Lehet, hogy valamikor volt, de most már nincs. Mindenki elfelejtette. Lehet, hogy az a baj, hogy nincs nevük. Mindenkinek van neve. A világon mindenkit hívnak valahogy. A virágot virágnak, a fűt fűnek, a fát fának, az eget égnek, engem pedig süsükének. Igazad van, nagyon jól gondolkozol. Mi következik ebből? Ebből az következik, hogy nevet kell nekik adni. Ha már van nevük, a nevükön lehet szólítani őket. De milyen nevet adjunk nekik? Rövid nevet, hogy könnyen meg tudják jegyezni. Világos. Világos. És dallamos is legyen, hogy könnyen a fülükbe másszon. Világos. Világos. Találj ki dallamos neveket. Már ki is találtam. Figyeljetek! Jól figyeljetek! Kezdődik az ünnepség! A névadó! Te, ott a szélén! A te neved legyen Dó! Dó! Dó sárkány, na hogy tetszik? Mondd szépen a neved! Dó! Nem jó, énekelve hangadó! Dó! Dó! Elragadó! A te neved legyen Ré. Vigyorogsz, ez kabaré. Énekel szépen Ré. Ré! Gyakorolj még. Szép hangod van. A te neved legyen Mi. A fejedben úgy sincs semmi. Halljuk! Ez is valami. Jó. A te neved legyen Fá. Úgyis mindig azt mondod. Énekel szépen. Ez az. Tedd hangosabbá. Nagyon jó. A te neved legyen Szó. Hervaszt, úgyis minden szó. Mondd szépen a neved. Szó. Szó. Ismételjétek. Szó. Szó. Mindenki gyakorolja a nevét. Halljuk. Fá. Szó. Szó. Nagyon jó. Följebb. Fá. Lejjebb. Hamis. Egyszerre mind. Egy, két, hár. Dó. Ré. Mi. Fa. Szó. Most már mindenki tudja a nevét. Dó. Fa. Ré. Szó. Engem pedig úgy hívnak, hogy Süsüke. A király fia vagyok. Vagyis az én apám a király. Elhiszitek? El. Még hogy királyfi. Hiszen csak egy feje van. Nem baj. Annyi esze van, mintha három fej tömörülne az egy fejben. Így van, és milyen jó kis neveket talált ki nekünk. Fülbe mászó, dallamosan. Sát. Megjött a hangjuk, már nem kukák. Jól csináltad, visszavarázsoltad őket az életbe. Akkor én is varázsló vagyok. Olyasmi. Plusz énektanár. Igen. Egészen jó hallásuk van. Énekeljetek valamit. Egy, két, há. Dó, dó, dó. Ré, ré, ré. Legvár gyűjjön szád köré. Mi, fa, fa, szó, szó, szó. Teljes kávé átúszó. Ré, ré, ré.
1 liter kakao. Szó, szó, fá, fá, mi. Ki fogja ezt meginni? Dó, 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 mi. Nem lehet ezt megunni. Ré, ré, fá, fá, dó, dó, dó. A szívünkben riadok. Szó, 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 fá, fá, fá. Azt kiáltjuk világgá. Mi, ré, ré, dó, dó, dó. Süsüke a névadó. Dicsérd meg őket! Külön-külön vagy együtt? Külön-külön is, meg együtt is. Figyeljetek! Megdicsérem külön-külön a hangotokat, és megdicsérem azt is, hogy ilyen szépen tudtok együtt énekelni. Azt kiáltjuk világgá! Mi, ré, ré. Nagyon szép, de nem muszáj mindig énekelni, beszélhettek rendes hangon is. Nevetni is szabad? Szabad! Megmászunk már minden fát! És most mit csináljunk? Labdázunk! Látjátok? Mm-hmm. Ez itt a labda! A labda pattog. Hopp! A labda gurul. Oho! Gurul! Hopp. De legfőképpen a labda repül. A labdával lehet labdázni. Lehet egyedül, de ez nem az igazi. Lehet többen, az az igazi. Akartok labdázni? Én leszek a bíró! Helyes, helyes! Fő a lelkesedés! Labdaművészeket faragok belőletek ezzel a két kezemmel! Akartok labdaművészek lenni? Labdaművészek, figyelem! Erősen koncentráljatok, mert nem mondom el kétszer! Labdázni úgy kell, hogy én odadobom nektek a labdát, ti meg visszadobjátok nekem. Eddig világos? Igen! Helyes! Dósárkány, megy el, Asti! Nagyon jó! Résárkány! Jöhet! Résárkány a labdabűvész! Remek! Mi sárkány, figyelj! Nagyon jó! Visszadobom! Szó sárkány, most te jössz! Gól! Nem gól! Nem gól! Megint én, jó? Fásárkány, tiéd el az ég! Renosz 11-es! Hol a labda, lenyed? Köpki, üsd hátba! Hagyjátok, a labda előbb-utóbb leereszt a hasában. Akkor majd kijön. Megfekszi a gyomrod. Tiszta János lesz a labda! Igen, János! Jön valaki. Bújjunk el! Ne féljetek, először várjuk meg, hogy ki az. Állj! Célba értünk! Milyen cél? Hogy milyen cél? Az volt a cél, hogy megtaláljuk Süsükét. Megtaláltuk, tehát elértük a célunkat. Ha-ho! Itt vagyunk! Szia!
mi az ott a kezedben? Ez iránytű. Ez vezetett célba. Jó kis iránytű. Amióta ez a kezemben van, tudom, hogy merre menjek. Mindig arra mentem, amerre elmutatott. Okos iránytű. És praktikus. Úgy látom, hogy itt többen is vannak. Igen. Kicsodál. A barátaim. Ő ott a varázsló. Szerség. Ők meg Sárkányország népe. Most bújtak elő. Üdvözlök mindenkit. Végre megvan a népem. Üdvözöllek, öreg varázsló! Én vagyok a király! Habár kalap van a fejemen, láttok? Úgy hívnak, hogy Süsü! Üdvözöljétek a király! Hajoljatok a földig, és mondjátok azt, hogy... Hurrá! Dugulj el! Tényleg ő a király? Tényleg! Mutatkozzatok be neki! Egy, két, há! Do, do, do! Legvár gyűjjön szád köré. Mi, fa, fa, szó, szó, szó. Teljes kávé átúszó. Ré, ré, ré. Dó, dó, dó. 40 liter kakaó. Szó, szó, fa, fa, mi. Ki fogja ezt meginni? Az én népe. Szívünkben riadok, szó, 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 pá, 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 azt kiáltjuk világgá, mi, ré, ré, dó, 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 Süsüke a névadó. Éljen! Én tanítottam nekik az én tanítványaim! És nem is eresztett le! Jó labda! Mindent kibír! Na, mehetünk! Éhes vagyok! Én is! Tudja valaki az utat? Ez majd tudom. Mutatja az utat. Mögöttem sorakozó. Irány! Gyerünk! Az evig! Sziasztok, sziasztok! Majd jövünk és járunk. Én vagyok a dó. Én meg Ré. Ré bizony. Én meg a fa. Én a szó. Én vagyok a mi. Persze, hogy te vagy a mi. Ez már meg. Milyen bolondok voltunk. Igen. Mindig veszekedtünk. Sokat morogtunk, aztán csikorgattuk a fogunkat. Bent kuksoltunk sötét barlangjainkban, és nem beszélgettünk egymással. Igazán van? Igazán? De ennek vége? Most már örökre vége. Süsüke nevet adott elfeledett nevünk helyett, és most már újra játszani, énekelni fogunk. Tudunk kacagni, és ígérjétek meg, hogy szeretni fogjuk egymást. Nem fogunk többé veszekedni. Soha! Soha! Nem. Soha többé. Soha. Az jó. Soha többé. És most mit csináljunk? Hol vannak? Merre mentek? Kik mentek és merre? Segíthetek. Kösz, öreg! Magamtól is oda találunk. De hová is fújhatom végre? Fújhatod! Eddig bújtunk, bújdokoltunk, nagy hegyodvában kuksoltunk. Ó, mi szegény sárkány nép! Nyöszörögtünk és morogtunk, a fogunkat csikorgattuk, mint akit a bánat tép. A bussárkány szíveket, ó, bánatték. Ennek vége, száll az ének, megköszönjük Süsükének, hogy nekünk nevet adott. Dó és Ré és Mi és Fászó, minden sárkány kacarászó, mert labdázni tanított.
csodázni és nevetni. Ó, tanított, tanított. Van már labdánk, van már nevünk, megváltozott az életünk. Ami volt bús, lett vidám, Zengahegy és Zengaberek, nincs több ilyen sárkány gyerek. Nincs hűsüket, nincsen ám, nincs több ilyen jó gyerek. Ó, nincsen ám, nincsen ám. Um badalum ba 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 um badalum